Kell próbálnom valamit, Lézer, hol vagy? Le lehet dobni. Hopp! Your actions have consequences. In this case. Az emberek, ismét itt vagyunk, Baldur's-gétezünk, és éppen, ha jól emlékszem, akkor cirkuszba akartunk jönni. Úgyhogy menjünk is. Erre mondjuk gyorsan elnézek, hogy mi van, de ha jól látom, akkor semmi extra. A csaj meg a macskája még mindig itt van. Állatokkal beszélgetés megvan. Nem tudok a macskával beszélni. Szegény macska! Jaj, de olyan aranyos. Kellene egy macska a táborba. Hi, I'm still looking for my mum, but thank you for helping me. You were really nice. Igazán nincs mit, hát jól tetszik, ennyiben kifújtad a történet. Jó, hát akkor menjünk cirkuszba. Ha jól látom, akkor itt kb. Ez maradt. Futároknál voltam, templomban voltam, ugye ott volt valami gyilkosság, amit meg kell oldani. Remington tábornok. Ja, ez a Kovács műhely. Arthur kúriája. Igen, ott is voltam, az egy nagyon elcseszett alak volt az Arthur. Oké, jó. Már emlékszem, na. Stinks of cheese between his piggy toes. How dare you? What in the hells is all of this? A necessity, good sir. The Steel Watch loves pretending sweet Rivington doesn't exist. So we have decided to protect you, dear patrons. No need to thank us. You'll be allowed in once I've done this batch. Next! Hello, hello, and welcome to the Circus of the Last Days, the finest extra-planar circus there is. Bolygón kívüli cirkusz, miért szaklászik ez a gohul embereket? Meggyilkolt pap miatt van ez az extra biztonság? Abszolútum serége közel van. Kérdezzünk a gohulra. Say hi, Benji. Me! Benji here checks all our patrons to make sure none of you are vicious murderers. Can't be too careful. But enough of this. The circus is a place of joy and distraction, so come inside and forget your worries. Jó, menjünk be. Not a problem, dear patron. Benji just has to check if you're a vicious murderer. Benji? Ah! Blood! Tasty blood! So delicious! Speak, Benjamin. Is she safe? Killed before, but doesn't smell like a cultist. Ugh, wanted to eat murderer. Well, murderer or not, I can take no chances. I'm afraid you'll have to move along. No circus for you. Miért? Csak azért, mert vérömlik a pofámból, meg fura hajszálerek vannak rajta, az nem jelenti, hogy gyilkos vagyok. Megtévesztés. Hát ez könnyű lesz. Ha csak nem nat egy. Jó. Zsír. Viola Silvertongue won't be happy. Oh well, she should have practiced those high notes. Welcome to the circus, a motley crew of misfits and morons. We're happy to have you. Ennyi. Na. Cirkuszi plakát. The Circus of the Last Days has returned. See Dryads, Jin, and Dribbles the Clown back with a new act. Dryad és Jin is van.
Jó. Zara a mama. Hát de ez egy múmia. Nem lehet, hogy kicsit félrefordították? Jó, nézzük meg. Na. Hát ez kellemetlen. Inspiráció, erre érdemes elhasználni. Érzem. Na, azért. You realize she is miming putting on face paints. She has them to sell. Arcfestőkésznek színpermetteket. Álruha készlet. Egyszeri használat. Ez olyan, mintha egy gyűrűvel vagy valamivel próbálnék átváltozni, vagy mint az a shapeshifter maszka, vagy mi a halál? Ugyanazt csinálja, gondolom. Mocsárzad, mellow gyümölcs, kék festék, eltávolító. Hát nem veszek tőled semmit. Annyira sajnos. Nem nagy a kínálat. Nem tetszett egyik sin... Wow. Oh, egy gin! Kis lámpája? Nincs lámpája, akkor ő csak úgy van. Pajzs plusz egy katona! Van katona játék, nem érdekelne, mert nem vagyok katona rajongó, de wow. Gyűrűs páncél, fénykesztyű. Tudom, hogy még megvizsgálni sem lehet őket. Na mindegy. Approach! Ugly one! Felismerem a jó csöveket, hallom őket, és neked van ilyen. Felismerem a jó csöveket. A hangszálakra gondol? Ugly! Hideous! Vile! You are fortunate to have found me, freakish one. Behold! Akabi's Wheel of Wonders. Spin! To win prizes beyond your tiny imagination and make your miserable life more bearable. Akabi has traveled across the plains, burning and conquering all. Win the spoils of such conquest. Or, if luck smiles upon you, win the grand prize, the jackpot. No more questions. Spin or don't. Fura egy tag ez az Akabi, de Let us pörgessünk. see if you have luck's favor. You notice a glint in Akabi's beard. As it glows, the wheel moves away from the jackpot. He is cheating. Alas, no jackpot for you, ugly one. But you may have this. Csal! You dare speak to me as if we were equals? You are a scrap of food in my teeth. The dirt beneath my fingernails. You are nothing. I am, however, feeling gracious, so I will forget this and allow you to spin again. Or I can turn you into something vile. Choose. Úgy érzem, hogy az Akabi ez nem lenne jó, túl jó salesman. de pörgessük újra. Tedd a legrosszabbat, egy csaló szemétláda. De annak pörgesse a kereket figyelve, hogy van-e lehetőség Akabi figyelmének elterelésére.
Hűha. Jó. Akabi is more than a genie. He is the most magnificent and wondrous being in the realms. In fact, impossible. You cheated! You cheated! Milyen érzés, Balek? You dare! Enjoy the jackpot, muley curd! Mit csinál ez az Akabi? Damn that Ginny. Where am I? Mi a szar ez? Hová kerültem? Mi a szar ez? Ez a kurva gin. Na jó, és mi a halált csináljak? Jézusom, ott is van egy... Best be on my way. Hát akkor láthatatlanná válni, láthatatlansági. Nagyítás tekercs. Nem is nagyítás tekercs. Voltak nyelve tekercs. Misztisztett tekercs. Láthatatlanság tekercs. Need to find a way forward. Mi volt ez? Ó, jaj, itt van egy! Jaj, itt nem is egy van! Menj innen, menj innen, menj innen, menj innen! Ott egy portál! Mi a szar ez a hely? És innen hogy jövök le? Jaj, Jézusom! Mi halál van itt? Jó, én leszorom ezt a helyet, emberek, én átugrom oda. Ne! És ilyenkor most mi van? És ilyenkor most mi halál van? Na ide félt a kurva Gin, hozol elő? De nagyon sürgősen. Akabi is tired of the Wheel of Wonders. He is now closed. Leszorom, mit akar Akabi, hozzá vissza, te szar. Akabi is... Ez mi a halál, ami itt történik? An imp could vomit up a more impressive prize. Just so. Absolute junk. A poor imitation. It's barely holding together. Hardly worth looking at. A poor imitation. It's barely holding together. Na, jó, oké, azt jön. Caught with your hand in a pocket. Embarrassing. And possibly dangerous. És szemétláda fos vagy, Akabi. Akabi is... Most mit csináljak amúgy? Caught in the act. Your touch isn't as light as you'd hoped.
A cubby is Töltsen vissza rögtön, hogy a halált csináljak. Úristen, redcap. Fred, mi a halál ez a hely? Mi a szar tudok én itt most csinálni? Visszatöltöm. Ez mi a halál? Jézusom! Jó, itt volt az autosave, úgyhogy... jó. Most alul megyünk, nem követjük el ezt a hibát, hogy ott fönt. Na, csináld! Should mind my step. Itt át tudnék például jönni, és ott van valami csontváz. Jó, úgy látszik, nem én vagyok az első, aki ezt az akabi nyomorékot ezt így lefüleli. Van egy olyan érzésem. Jaj, 4 körig van még. Menj innen, te szar! Menj innen. Át tudok ugrani? Jó, nem érdekel. Itt már talán nem támadnak meg. Right tool will do the trick. Úristen! 20-as, Jézusom! Néha hát ezt addig fogom ismételni, hogy ki nem nyílik, egyszer csak pörgetünk 20 fölé. Ilyen nincs. Ilyen nincs. Melyik vett észre ez? Na jó, ide figyelj, te fas, annyira nincs rád időm. Túl messze van. És már csak 36. Jó. De fos, úgyis mi az a hely, Jézusom! Isten. Egyszer úgyis dobok minimum egy 16-ost, és akkor kinyílik. Miért ilyen nehéz? Vagy akkor legalább elbírnám a ládát, és akkor elvinném magammal. Nem hiszem el. Végre. Jó. Van ebben a szarban. Ajánlom, hogy valami jó legyen. Nirulna. Zephyr kapcsolat. Ez a fegyver dobás után visszatér a kezedbe. A szigony eldobására nem lehet kényszeríteni. Amikor eldobod a fegyvert, robbanást hoz létre, amely 3-12 megdörgés sebzést okoz, egy 6 méteres robbanás van a célpontra összpontosítva. A célfákla 3 méteres bónuszt kapsz mozgás sebességhez és az ugrás távolságához. Ennek a fegyvernek a felszerelése immunitást ad a zuhanó sebzéssel szemben. Mi a halál? Hol vagyok? Nem érdekel, húzzunk vissza. Remélem oda megy és nem valami másik izével. Létsíkra. Ide az ott a budihoz. Ez szemét. Hol vagy, te köcsög? Itt vagy, te rohadék. Na ide figyelj, Jean, ez rohadtul nem voltám vicces. How did the despicable cheetah enjoy her vacation? Én vagyok csaló, mi? Te rohadék. You are alive. That is gift enough. Now be gone. Akabi is bored of you.
Szemét fos! Az vagy! Akabi! Akabi is tired of the Wheel of Wonders. He is now closed. 8-as szintű elemi gin. Te rohadék, ha nem lenne itt ennyi ember, én úgy megtámadnálak azonnal, hogy valami félelmetes. Úristen! Akabi. Az. Hetes szintű fej. Most nem mit tudsz? You and your beloved stand the test of time. This city of stone and steel is an endless scream in nature's womb. I have felt no peace here. Your eyes, Stira. There is pain, endless and deep, but also devotion, blazing like the sun. You're in love, are you not? You are wise to admit it. When it comes to love, vulnerability is armor, truth a sword, and trust a shield. I pray you wield all three, Stira. Bring the one you love to me. I will look into your hearts and see if your love is eternal or doomed eternally. Tudod, Shadow Heart! Astarion. Hát ha valakivel be akarok menni, akkor ez Léza. Hát ez szükségem lenne egy driádra, hogy megmondjam. Ja, driád, akkor nem Drider vagy driád volt? Na mindegy. Hát itt a cirkuszi reklámban, a plakáton. Yes, but be warned. I play to win. Close your eyes, little ones. Be still as stone to earth. And remember to breathe. És ez is elvitt valahova máshova. Glorious. Your bond is sweeter than nature's dew. I see you, know you. But do you know one another? Lazel. Passion of the heart and blade wage war in her soul. Listen, think, what does she most desire? Basszony, csak Shadow Heartot! Jaj. Na mire vágyik Léza a legjobban? Felemelkedni, figyelni, függetlenség, bosszantani és Shadow Heartot, megtalálni Orpheusról az igazságot. Hát ugye egészen eddig arról volt szó, hogy Léza az nagyon fel akar emelkedni, de ugye most a Kitrakvosz is azt mondta, hogy a felemelkedés hazugság, és hogy a Lucky-t igazából átveri ezzel az embereket. Nem tudom, hogy még mindig felemelkedni akar-e. Figyelem, függetlenség. Megtalálni Orpheusról az igazságot. Nem tudom. You hear Oh. my words, you see my path. It is good to be known.
Your bond beats in pleasure. It is an honor to behold. Many things delight the heart, but only one makes it sing. Tell me, what is the Githyanki's fondest memory? És Cleary rokonok közönsége együtt töltött éjszakánk, letépve a végtagokat az éjszaka tengerének fenevadjairól. Fanák, hogy saját unokatestvérei vérét ontotta. Mi az? Jézusom, letépve a végtagokat éjszaka tengerének fenevadjairól, az mi a halál? Nem is rémlik, hogy ez mi lehet. Na jó, ez túl... ez biztos nem, hogy ez a legkedvesebb emléke. Nagy emlék, fontos emlék neki, az biztos, de hogy nem a legkedvesebb, az is biztos. Első kettő lesz talán valamelyik. Nem tudom. Jó. A fateful night. I'm not apt to forget it, or who spent it with me. Our touch has been that of sunlight, but now we must ask the deep, the difficult. Life is brief, finite. When the warrior dies, what legacy will she leave behind? Örökké kitraként fog jönni vörös sárkány helyen, a Githyankinél felszabadítóként fogják ismerni. A legenda gonosz szörnyeteg elhitel az összes síkvideken remegnek. Ő veszi át Plakit helyét a Githyanki királynőjeként. Mondjuk ezt nem tudom. Inkább el tudom képzelni, hogy kitrakként fog élni egy vörös sárkánnyal, röpködve. Githyankinél felszabadítója, azt sem tartom kizártnak. 2-es vagy 3-as. Legyen a 2. All we have seen, Na! all that has changed, and you still cling to old crusades. Hát ez nem jött be. An illuminating exercise. You've listened, if not always with both ears in attendance. Your bond a seedling, one that needs a gentle hand in its tending. Nurture it, and it will become a great oak in time. Your love is one few have. Cherish it. Go in peace, seedlings, and know that you made one whose heart was long quiet, beat with love anew. Na hát. Jó van. Érdekes volt. Na, van-e itt valami érdekesség? Enjoying the show? Then you're going to love Dribbles. He's about to perform on stage. Dribblesről olvastunk a legutóbbi részben, nem? Hogy azt valami régi bohócot váltott le, aki már nem volt annyira vicces. Csináltam, mindenki ide jön.
Shadow Heart útban van, te álljál ide, légy szíves. Zavarod az előadást. Hát ezt nagyon továbbra is bírom ezt, hogy lehet zenélni, csak így. Na pénzek, úgy, köszönöm. Köszönöm szépen, köszönöm. Mindenkinek nagyon köszönöm. Még beállunk majd ide is. Jó, tényleg itt van ez a... Ki is ez? Fyodor! Hát mit tudsz, Fyodor? No! Still no! Off limits! Leave! Now! Lehet, hogy itt ilyen le van áruha készlet. Tehát itt valamilyen öltöző akar lenni. Valószínűleg, jó van, nem törünk be ide. És egy kedves kis cirkusz van itt, nem? Próbáljuk őket nem bosszantani. Ide is bejövünk egy kicsit zenélni. Mennyi néző lett hirtelen, mindenki ide jött. A kabina... Hú, ezt kipróbálom, a kabinak tudnék ezzel élni. Miért van egy így nála? Nálam egy rapier. Na jó, elég volt. De ők nem dobáltak pénzt. Na hol vagy, Akabi? Mit szólsz ahhoz, hogy zenélnék itt neked? Akabi nincs lenyűgözve. Ó! Pénz! Valaki dobott. Hármat is dobtak. Jó. Ide is dobtak vajon? Nem. Na mindegy. Mr. Hag. Miss her stink. Vártak, csak nézd meg. Megöltem a banyát. És de arra akarok valami modifiert keresni vagy találni. Nem tudom, ebből nem fogom kitalálni, de nem rémlik, hogy megöltem a banyát, vagy nem. Legyőztem, azt tudom, de hogy megöltem, hogy életbe hagytam, azt nem tudom. Darling, we have a customer. Is your camp drab? Dreary? Then you have come to the right place. Browse our bespoke, stony and bony creations. Or commission a statue in your likeness. It is our most sought-after service. Bony, at your service. Nem egy mefit. There is my darling wife, Stony. Is she not magnificent?
I know. It's wondrous. Now, what can I do for you? Szeretnék egy szobrot magamról a táboromban. My wife 5000 arany! delighted. Customs are her favorite, particularly when their facial structure is as unique as yours. Szeretnék egy szobrot magamról fegyverkezve sarcra készen, mit szólnál egy szoborhoz az éjszakai ruhámban? Szobrot akarok magamról mesztelenül. Nem tudom, csak mutatja a portékáit. Nyilván felfegyverkezve és harcra készen. Tremendous! Stony, darling, let us put this towards our getaway in the Moonshay Isles. I'll have your statue shipped to your camp. You shall love it. We guarantee it. 5000 arany. The adventurer returns. Care to purchase a bespoke stony and bony creation? Azt mutatják, hogy mit van öreg. You shall be thrilled and delighted. I know it. Kristályok, 5000 arany, azt gondolom, hogy most adtam neki. Kőfal tekercs, húsból kőbe tekercs, megsoroszt egy ellenfelet. Kőbőr tekercs. Koncentrációs. Nem veszem meg. Viszont én eladom itt a cuccaimat. Lézel. Adjuk el ezt. Ezt megtartom. Ezt megtartom egyelőre, mert túl jó ez a kalapács ahhoz, hogy csak úgy eladjam. Ja jó, Bardot adtam el, jó. Hú, megijedtem. Pillanatra. Van nálad egy hegedűs Halo-hártnak, meg egy sárbálvány. Nothing caught your eye? I shan't tell my wife. She'd be most upset. Aj. You will never be half the bard Miss Silvertongue is. Do you hear me? Another bard? Did Lucretius hire you? Stay out of my way, talentless half-wit. Mekkora szemét! Úristen, féltékeny! Irigy! Popper! Oh, hungry little hobgoblin. Want a treato? There's lots of treatos, and magics, and junks I finds. Don't worry, I only takes junks from dead people. I is nice. Lots of times. The beasts ate a kiddo the other day, and I got some good stuffs. I mean, circus is safe. Do not worry. Yes. Yes, I has lots of stuffs just for you. Ez nem goblin, ez egy kobold, szerintem, de... Aj. Akabi régi lámpája. És itt az új fegyver, amit meg nem néztem meg. Szigony.
Érdekes. Elküldöm Lézelnek. Nézzük meg nála is. Mert én nekem tetszik ez a duál rövid kard. Na de mit van, kobold? Láthatatlanság elixírje. Igye meg ezt az elixírt, hogy észrevegye már a láthatatlan lényeket. Gyógyító bájt a gondolatolvasás. Sötét elmozdulás kesztyűi. Finom csere, dobáskor. Plusz egy bónut kapsz támadó dobásokhoz, és helyet cserélhetsz a célpontoddal, ha az elbukik egy ügyességi próbán. Jól hangzik, azon gondolkodom, hogy ez kinek jöhet jól. Na jó, egyelőre hanyagoljuk. Viszont a nyilvesszőket én Astarionnak veszek. Arkán művelődés legfelsőbb elixírje 4-es szintű varázslat, spell slotot visszatölt. Olyat veszünk Shadowheartnak. És van egy rakat alkémiai hozzávaló még. Jó. Bye bye now. Come back to Papa soon. Aj, Popper. Ez ugyanaz. Volt egy Fred nevű redkep, az merre van éppen? Itt vagy. Fred, ugye? Scummy ballbag, move! My God's to clean! I'm not too clean! De bizarr ez a hely. Ez egy display service. Ez egy display service. És lehet vele majd beszélgetni. Jó, először megnézzük még van itt. Do not stand too close. The flames have a life of their own. És te mit is csinálsz? Azon kívül, hogy néznek. Ó, jó van. Jó van. The skeleton looks beyond you, frozen, awaiting command from its mistress. De bizarr. Lucille! It's pose, grapevine, then pivot step. Jacob, you have the grace of my great-grandmother's missing leg. And Boris, put some sensuality into those lovely hip bones. I know you have it in you. Step it up. Wow. We are decades from that. I hope they could open for dribbles. Not that my star needs the support, but at this rate, who knows? Call me Lucretius, ringmaster, necromancer, bringer of the night. Oh, and wine lover extraordinaire. Normally I'd invite you into my tent for a lovely vintage. But these graceless skellies need my full attention. Enjoy my circus, darling.
Aha. Nézzük ezt a Displacer Beast-et, hadd beszélgessek vele. He doesn't look too good. I think he looks fine. Another. Good. While the cage is sturdy, the lock is old. It could be jammed shut, so not even a key could open it. Miért akarnám bezárni? My time comes. I will show you. All of you. Van egy olyan érzésem, hogy itt valami bosszút forral, vagy valami. See, the crowd, they laugh, they shine with innocence. But it is a lie. Every one of you is vicious, cruel. You kill my mate, steal my cubs. I roar, break my cage, and then you die. You all die! Soon. Unlikely. Soon. Szerintem... Én úgy nagyon sajnálom ezt a Displacer Beast-et. De most ez itt kitör és elszabadul. I thought you a hunter. Wrong. Your prey. Small, sniveling, pathetic. He doesn't look too good. Szegény Displacer Beast. Nem menj egy... Let me touch the animals. Bet you don't have to ask your mum to pet a stupid cat. Hát a közelébe nem menjen a ketresznek, egy kölök. Hey, maybe steer clear of the beasties. One of them is near Rabbit, and the other is looking at us like we're supper. Igen. I don't know what that is. Ooh, don't get too close, or Crimson here might decide you look tasty. Ez a Crimson, bajszos árnyék. Karmazsinvörösű lesz a Crimson. Hunger. My stomach screams. Press your flesh through bars. And blood reeks. No flesh meat. Now, now, now. Most ugye pont a videó előtt küldtem el az összes kajámat a távolra, úgyhogy most vissza kell mennem oda. Ki akarom próbálni, hogy mi van, hogy elhozok valami, nem tudom, húsdarabot, és ezt nekiadom ennek a, nem tudom, velociraptornak. Hol is van itt a láda? Ott van.
Nyers steak, azt mondjuk elrakjuk. Csak ennyi kajám van? Hát ez nem mondjuk elég sok. Jó. Most próbáljuk ki. Hogy neki lehet adni? Let me bite you, bleed you, meat, meat. Neki lehetett adni? Meat, meat. Érdekes. Don't get too close. Beasties are hungry, and you look like food. Micsoda? Doppelganger. Eager for battle. Jó, én azt mondom, hogy Despite everything. Buddy the dog is my very best friend. Do you know why? Why? Because with him, anything is possible. Way! de rossz volt ez, úristen. Can we not find a more pleasant amusement? Gouging out our own eyeballs, perhaps? Did you hear about the scarecrow who lost a fight? Oh, hey! Looks like we've got a proper comedian in our midst. Good thing, too. I'll need someone with your wits for my next trick. Now, where are you? The hair on the back of your neck raises as a shiver passes through you. You, my special assistant. Come on up. Shadow Heart barátom sokkal jobb asszisztens lesz. Astariont is fel lehet küldeni, lézert is. Jó, mit fogsz tenni? Buddy's been practicing day and night for this next trick. What kind of friend would I be if I spoiled his grand finale? Jó, én vagyok a bárd, fölmegyek én. A round of applause for the stalwart heart! Now, I always tell children that they're special, that each and every one of them is unique. Tell me, what makes you special? Boring! Boring! Anyone can do that! You, my friend,
are the most special person in the circus in all of Baldur's Gate. Does anyone know why? Why? You're special, my friend, because I have a message just for you. Praise the absolute. Annyira tudtam. Instinct takes over. Annyira tudtam. So eager to... Here comes the punchline. Áú. Jaj, ezt tud így teleportálgatni. És ez is ellenséges lett. Fyodor. Ó, Fyodor! De kettő ellenséges lett. Fantasztikus. Na jó, Astarion. Akkor mindegy. Áú. Miért bántja a civileket? Fyodor, csinálj már valamit! Te vagy itt a... izé... I always knew I'd die at a circus. Próbáljunk egy ilyet. Megvakult a bohóc. Jó, rövid pihenő Shadow Soul Glow, az jó lesz. Nem tudom lelökni, mi? Túl gyenge vagyok. Hát akkor csak egy ilyen. Shadow Heart, szelídvédő kötelék, itt védelmezője, isteni csapás, méreg, és még van egy Blade Ward, uralom szörnyek fölött. Humanoidnak kell lenni, de ez nem humanoid. Jó, akkor nyomjunk el egy ilyet. 42. Jó. Jó. Micsoda? Eldritch tehetetlenségtől sújtva, ez mi a halál? Az érintett entitásnak hátránya van a következő mentődobásnál a betegség forrása által varázslat ellen. Anyád! Jó, dribbles, szar vagy szerencsére. Ennek sok értelme volt. Astarion nem a legerősebb. Így néz ki egy doppelganger. Undorító. Dribbles pedig még mindig vak. Jó, Dribbles kapja. Hát akkor bekengeljük ezt a doppelgangert itt. Jó. Ja, és itt van még egy kutya, tényleg.
Shadowheart olyan bődületes damage-eket, a Shadowheart Laser olyan bődületes damage-eket oszt, hogy az valami félelmetes. Áú! Áú! 12, 20. Astarian nem a... Miért bántják a civileket? Ezek a szemétládák. Ó, között Dribbles is visszaalakult. Jó, két ellenséget is megtámadhatok, legyen ez. Ez brutálisan erős. Kivéve, már Shadowheart már nem annyira erős. A rohadt bohóc! Arcfestőkészlet. Bohóc kalapács. Beast Cage kulcs. Ja, gondolom ezeket lehetett volna kinyitogatni. These boots have seen everything. Aha, hát ez itt már lehet, hogy gyanús lehetett volna, ha... Na jó, mindegy. The corpse regards you lifelessly. Kiemettél a tömegből, miért? Miféle lény vagy te? Hát doppelganger, azt tudjuk miért támadtál, mert egy abszolútos nyomarék. Mi történt Dribbles bohóccal? I killed him. Bathed in his blood. A death worthy of the list. Of the tribunal. Hát gondolom akkor egy darab Dribblesből az most nálunk van. Mistress needed his body parts. For her art. The greatest honor of them all. I saw in your eyes what I see in my own. Death. Egy kérdésem maradt, még melyik lenne a legértelmesebb? Miféle lény, vagy ki vagy te, vagy miért támadtál, az érdekelne. To sow chaos. It is his will. Hát jó van. The spell's power wanes. You can ask no more questions. You fight good. Doppelganger, not so good. Jó van, csak jobb fej ez a Fyodor. Nem csak, és akkor ide most. Ezek attól még ugye még mindig pirosak. How could this happen? To Dribbles? To my home? Can't believe we had to rely on a stranger to save us.
No offense. Oh, how could Madame Lucretius let this happen? And what are you doing here? Ad! Én mentettelek meg, hogy nyomorult. Áruhakészlet. Hátizsák. Hát néz erre most valaki amúgy? Mondjuk azt a hátizsákot pont nézi valaki. Na jó. Ott van egy láda. Dribbles? He can't be dead! He can't! Hát pedig... Szegény civilek. You took those bastards down like it was nothing. It was amazing. Köszönöm, na végre. Hittem, hogy van valami. Mögötte. Nem úgy tűnik. Hopp. Hopp, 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 egy föld, halom. Sajtkerék. Jégvihar tekercs. Élmaternyélvesző. Döglött patkány. Business Lord Popper feljegyzése. Döglött patkány. Hey Rati, sajnálom, hogy megöltelek, de te csak a finom kezdetre vágytál. Sok szeretetet, Popper. Aha. Aha. Popper! Megtaláltam a patkányodat. Jó. Oh, hello. Oh dear. Screaming children, an oozing corpse, and it's not even my birthday. I thought the Absolute wouldn't dare set foot in my circus. To use such a woeful Dribbles impersonator, why, it's downright rude. When you run a plane-hopping circus of ragtags and ruffians, few things faze you. Alas, I cannot afford to lose any more staff. Funerals are so very expensive. I need to move the circus. But I cannot move just yet. Not without Dribbles. He was a star. Customers of every color and creed simply adored him. I need him back, and I'll shower the person who finds him in love, adoration, and adequate compensation. What do you say? Oh well, at least he won't complain about extra rehearsals anymore. Find his corpse for me, will you, darling? I'll resurrect him. The show must go on after all. Perhaps I'll make some improvements along the way. That's the spirit, darling. And remember, I look after those who make me happy. Hmm? Good luck, and thanks ever so much. Nagyon izgatta fel, hogy Dribbles-t felszeletelték. This is terrible. The circus is supposed to be a safe place. For us performers at least. Ó, Isten. I'll give it a shot. Azt hittem, itt vissza tudok venni. Ja, de akkor be tudtam volna itt jönni hátul is a cirkuszba. Mondjuk itt is ki kell nyitni egy kaput.
Jó, nem tudod oda menni. Clown Man is dead. Oh well. Want a treato? Koboldat sem érdekli. Találtam egy döglött patkányt és az üzenetet. Mi ez a kéz? I found it by the Clown Man's tent. Fought a rat for it and everything's. It's a one-of-a-kind hand with artisanal bite marks. It's worth lots. 10 000! Annyian már egy hajót is kapunk. Az a viccet félretéve. Öreg! Öreg! 10 000, ne vicceljen már! Ezek barátok között is sok. All right. Mama Lucretia says we family. Suppose that means Dribbles was too. Yeah. But don't tell nobodies I gave it to you for free. Got to protect my reputation as a tough business lord. Jaj, bohóc levágott kezen. Na jó, Lézal, az ilyeneket nálad gyűjtjük. Tehát van már egy bohóc testünk, és van egy kezünk. Ide rakom ízlési sem mellé. Nagyon jó. Nirula 11-26. Én ezt kipróbálom. Nem jártas szigonyokkal. Mondjuk itt meg azt írja, hogy igen, na várjunk csak. Lehet, hogy megint az enyémet írta, hogy nem vagyok jártas benne. Nem vagyok jártas a szigonyokban, oké. Lézel akkor. Próbáld ki te. Egyelőre. Jó van. You shall make him magnificent, my darling. I know it. Oh, Dribbles. My wife is heartbroken. Those two would chat from dawn until dusk. Such friends they were. But I'm sure a sizable contribution from an adventurer such as yourself would cheer her up. Annyira bírom, hogy itt mindenki leszarja, hogy ez egy Dribbles meghalt. Legalábbis ezek az ilyen furcsaságok, mint a Mefit meg a kobold. Meg az igazgató. Miss Silvertongue says there is nothing to worry about, so there isn't. Carry on. The attack is nothing to worry about. Madame Lucretius has everything under control. Enjoy the circus. Clean, bah! Clean, bah! Imádom ezeket a redkepeket. You have already sought Cethino's guidance, little one. Nurture and protect your love, for it is one of life's most precious gifts. Jó, Cethino sem tesz sokat a bohócra. Please, enjoy the circus, which will never be the same without Dribbles. Hát itt van velünk Dribbles, legalábbis így része. Ez melyiket is járt ez a Power, ugye?
Ez a kölöknek az anyja, aki a Display Service-et nézte. Hagyj békén! Tudod, itt a békén is hagylak, szemét, hálát van, hülye gyerek. Kipróbálom ezt az arcfestéket. Itt ilyen szakállam lett? Egy ilyen bohóc! És Istenem! Egyre rondább a fejem! Jaj! Vegyünk arcfestéket, meg áruhaizét is, persze! Kapsz tőlem egy bohóc kalapácsot. Van olyan jó, hidd el. Még egy kék festéket is eszünk tőle. Kezdem megunni ezt a szint, úgyhogy átfestem. Nem tudom, ez az arany meg piros. Nem tudom, annyira nem jön be. Jó lesz sima kék. Hoppá. Szerintem ez 5-ször jobban néz ki, mint az aranypiros festék. Ünnepélyes öltözet, az most hogy néz ki? Ünnepélyesen, jó. Megfelel. Jó, ezt el is használtuk, Akabi. Mi a véleményed Dribbles haláláról? Akabi is tired of the Wheel of Wonders. He is now closed. Akabi leszarja. Jó. Hát akkor... hát akkor nem tudom, ez a cirkusz ez eléggé meghalt, én úgy látom. Ez így bedöglött. Na, még egyet beszélgetünk a Display Service-tel. My prey. You took them. Run! I'll find you. Eat you, coward! Hát jó, őt nem lehet megmenteni. You freed me from hunger's lust. Forgive me. I was close to killing you, killing everyone. I am ashamed. The circus is my family. They rescued me when I was but a youngling. They did not starve me. The other did. He wore the face of Dribbles, or the scent of a stranger. He taunted me, waving bloodied rags under my nose. My mind was worn from the hunger. Thank you for calming me before I hurt my family. Ez mennyire... Nyilván nem fogom kiengedni, srácok, mégis csak egy dinoszauruszról van szó, úgyhogy... maradjon becsukva, de... Ez mennyire el van cseszve itt minden, Jézusom! És milyen régóta belettek szivárogva már ezek a doppelgangerek, basszus. I have no idea what in the hell's happened back there, but I know me and my kid are standing because of you. Thank you. Igazán nincs mit. Szeretem a hálás embereket. I heard what you did about Dribbles. He was a good egg. Thank you for making sure no one else got hurt. Blood in the circus without
Benji! Wow. I'm not supposed to talk to outsiders. Hülye gyerek. Isten. Nem is vagyok outsider. De magas ez a csávó. If you're after a job, Neverwinter is on the lookout for adventurers. That's where we're headed. You look like you need to clean off the road dirt. Almost as much as I do. No good ends with hot water in a tub on this side of the crossing, though. Hát az szomorú. We're gonna see the mummy, the dryad, the ginny, everything. So don't even think about trying to stop us. Eszembe se jutott. You can't get in trouble for sneaking into places as a kid, right? Just wondering. Be akartak jutni a cirkuszba, srácok, várjatok, hogy hadd segítsek. Hol vagy, Léza? Ne, nem tudom bedobni. Na jó, nem. Igen, megint megtámadnak. Itt a környéken mindenki. Inkább hagyjuk. Would everyone please stop going on about the Absolute's army? Lord Gortash is going to sort it all out. Bizonyára el fog rendezni Gortash. Vagy hát mindent el fog rendezni, csak nem úgy, hogy szeretnénk, gondolom. Mummy keeps talking about some army, but she won't tell me anything about it. I'm not a baby. The Absolute army is on our doorstep. You want to live? Get out of here before it's too late. Hát sajnos nekem nem az a célom, hogy elhúzzak innen. Szerintem ez a Rivington, ez nekem úgy néz ki, hogy ez kifújt. Más merre nem tudnék menni. Ja, szerintem akkor mehetünk errefelé. If you could just... We have the Duke's full support for the good of the people. Halt! Wow, mi történt By orders veled? of Lord Gortash, refugees are no longer allowed in the city. Turn around. Segítik rajtam van az a bohóc maszk, édes Isten. Longrestnél tűnik el. Sürgős dolgom van. Well, do you have the means to support yourself? Van. Right. Article 30.1.5 of the Council's decree on extraordinary wartime measures. I am confiscating that. The city thanks you for your contribution. Your name? Well met, citizen Fluffington. Your parasite stirs. From the construct you feel connection. Mi van? Resonance. I am a Steel Watcher, citizen. Here to serve the people of Baldur's Gate in the name of Lord Enver Gortash. State your business. Jó, nem nat egy az a lényeg.
Eyes open, body still. Behind the watcher's gaze, a presence awakens. You are seen. You are known. Your party's prior transgressions are reflected in its stare, as witnessed by the cult's ever-alert, scrying eyes. It has heard the howls of slaughtered goblins. It has seen the deep shadows of Grimforge, and the stone floors left bloodied. It knows the cold walls of Moonrise Towers, and the cultists who fell there. The Watcher speaks directly into your mind with a voice like poisoned honey. You are marked for special treatment. Not simply an enemy of the people, but an enemy of the Absolute. Come quietly, or die. Mi van most? Mi van? Please comply now, citizen. I will interpret any further hesitation as resistance. Eat this, you pile of junk! Villains, take heed. Recovery is imminent. Mi történik? Mi történik? Mi történik? Mi történik? Fussunk! Jó, én itt nem tudom, mi történik, de húzzunk innen, amíg... This unit is damaged, citizen. This unit is damaged, citizen. This unit is damaged, citizen. Jó, én nem tudom, mi történt most pontosan, de... Jó, Greetings. Értem. Külön felhívás Iron Hand Gnómok. Tudassuk, hogy ezeket az ismert terroristákat és erőszakos békezavarokat azonnal meg kell ölni. Az a kísérlet, hogy kihallgatásra vagy bíróság elé állítsuk őket, túl nagy kockázatot jelentene helyi rendőrök számára. Aláírva Alder Ravengard herceg. Akkor a villapja, az tudott meg tudod az Iron Hand Gnómokról. Oké. Ott van egy Sigilstone. Hoppá! Mit láttam? Jól láttam? Itt van a Sheriff's kereszt, ugye ide akart jönni mindenki, és nem értettem, hogy miért. Itt azért megnézzünk körbe. Hát, ha van valami érdekes. Elnézést emberek a szünetért. Hoztam magamnak kakaót, elhoztam fénybarátomat, úgyhogy most már semmi sem áll az útjában annak, hogy folytassuk. Na, ezt nem tudom miért kapcsoltam be. Viszont, ugye le akartam ide megnézni, hogy van-e valami érdekes, de csak egy... Na mondjad! Bloody gnomes. We need to find where they burrowed themselves up. You an adventurer? Looking to pad your purse? Find their foxhole. Bring me their chief's head. The fist will reward you well. Hát most mondanám, hogy nem fogom megtenni. A fejét biztos nem fogom elhozni. Úgy hangzik, mint ez egy lángoló ökölnek való munka lenne. I agree. But we can't leave our posts. Not with all the patriarchs meeting in Worm's Rock for the coronation. You've the right look. Solid bones. Steady face. The kind that cleans up vermin for pay. Hát, nem gondolom túl sokat szegény csáva a bohócokról.
You'll change your mind once they kill innocent citizens. The only language they'll understand is that of intimidating violence. Figyelj, nekem eddig azok a gnómok segítettek, te nem segítettél, úgyhogy kopjál le. Ennyit tudok hozzáfűzni, na, meg is sértődött. Ó, látom már, tehát nem kellett volna itt jönni az úton, hanem itt szerintem át is tudtam volna ugrálni. És itt feljönni, és így gyakorlatilag a robot mögé kerülve bejutni ja, Worms Crossingba, ja. I don't mind it. Honestly, the missus and I have been dreaming about the city. No more sleeping rough. Didn't expect to find it locked down tighter than a watcher's fist. Looking for lodgings? Don't bother. All the decent places are gone. Damned coronation. Értem. Ez mi? Fragos Flophouse. Fragos Flophouse, az is rémlik. Gortes, Bál templomát és juss be oda, Jézusom, Orin. Jaj. Bosszút állni vaskezűekért. Igen, Dribbles testrészei. Gyanúsi játékok. Fergus Fireworks, ez meg Fragos Flophouse. De miért rémlik ez a Flophouse? Hú, nem a gyilkosságos volt, hogy... Ezzel még aktív ez a küldetés. Ezt még tudom nyitogatni a könyvet? Na várjatok. Nyitott kéz. Hogy a kulcs mit nyit az... Na igen, a kulcson volt valami. Virágos kulcs, vérrel freskült kulcs, Worms Crossingban található Fragos Flophouse címet írták fel. Ez most komoly? Ez most komoly? Na, szóval Fragos Flophouse. Aha. They're the kind of people no one would ever miss. Fragos Flophouse minden bérlője, kérjük, hogy az alábbi rendeleteket és kapcsolódó költségeket körültekintően és álhatatosan tartsák be. Távozás előtt a lepedőket szépen hajtsátok össze a pricseken. 2 arany. Nincs nagy bűz, 3 arany. Ne adj borravalót a gondnoknak, bőven ha fizetést, 5 arany. Nincs kint ételfogyasztás bent, 2 arany. Semmilyen folt nem maradhat a latrinán soha. Word to the wise. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again. Milyen szakmát? Does that excuse being rude? Jó, jogos, igazad van, jogos. Come off it. They wouldn't let me in. Spouted some tripe about my sword. Ja, igen, ők ugye azt hitték, hogy tiefling menekült ölte meg. Only wanted to sit down a minute. Igen. Let me show you. Felhőóriás erő elixírje, 27-es erő. 27-es, az mennyi bónuszt ad? Jézusom. Jó, ezt én egy ilyet veszek. Pszichikai ellenállás elixírje.
Nem tudom, ezeket a nagy életfőzeteket én ezeket megveszem. Állatokkal beszélgetés az már nem kell. És akkor ezeket szépen itt elosztogatom testvériesen. Felosztás 5. Kapjon mondjuk Astarion 5-öt. Másik 5-öt kapjon Shadowheart. Itt 3-akat kapnak Astarion, Shadowheart, Laser. És még elosztok, mondjuk 2-t kapjon, mit tudom, Karlach. És a hegyi óriásos cucó, ez jó szó, kapja meg Laser, vagy kinek küldtem Lasernek, hogy Karlachnak, ha nem is figyeltem. Ezeket lerakjuk ide. Igen, és meg van valami drogunk is, jó, oké. A Dashkent Oliver. Sir, good, sir. Give me 3 days and... Oh, apologies. Thought you were someone else. Greetings, so forth, so on. Na, mondjad, mi a probléma? Egy vörös beöltözött törpe! How dare you? Accusing an upstanding citizen like me of being a dwarf? I'm a halfling, you oaf! Tényleg. Hoppa! How can I assist? Azt hittem, lesz valami mondani valója itt a cirkusz után. Need something? Nope. After all this time. All's well, I hope, aside from the obvious. Jó, Lophouse. Need something? Astarion, tudom, hogy minden részben rád kattintok véletlenül, de légy szíves. Na. Flophouse kérdések. Latrina polírozás, padló átalakítás, szűnyegtelenítés, kiterjedt felső emeleti bővítés, padlólapok mohamentesítés. Vendégek firkált feljegyzését tintával, zsírral és Isten tudja milyen fontos oldalakat borítanak. Bernier, tartózkodási hely, határozatlan idő, fizetett 10 day hands, pár napra előre. Fion Goldring, 1 hónap, fizetett a következő időpontig, fizetett. Griska, unsure, nem tudja meddig marad, 5 éjszakát fizetett. Rosanna a lehető legrövidebb, fizetett 2 éjszakáig, jó, ezeket annyira nem tudom értelmezni. Te vagy Rosanna, te meg Dream. Come to Baldur's Gate, he said. Adventurers get welcomed as heroes, he said. Poxy Drim and his bleeding notions. Na! Bloody ages we spent hiking from Murren, and they won't let us in the city proper. Bollocks! We're adventurous, damn it! Ez az! Senki nem beszélhet így az adventure-örökre. Kalandorítás semmit sem jelent, nincs tisztelet, ez az. You're damn right. I can't believe they wouldn't let us in. The bridge god chatted some shite about a coronation. Couldn't really make head nor tail of it. Rohadékok, mindenki ízéján gúnytűznek a kalandorokba. Ha nagy leszek, kalandor leszek.
Na mi van itt? Itt a kis halfling. Konyhás. Blooming hell, you look famished. I've got some victuals that'll warm you right up. Have a skeg at these. Bagett, borsóleves, minden leves. Az mondjuk jó. Tök leves. Tudod mit? Mindet kérem. Mindet. That should do you. Az biztos. Egy kiló kenyér, egy bagett, meg 3 tányér leves. Ez mindig jól esik egy húzammal. Na, tehát... Jó, nem tudom egyelőre itt mi van, mert egy elég generic helynek tűnik ez a Flophouse. I have something to ask. Now, what do you reckon, lass? You trust these steel watcher thingamajigs? Aye, do you now? Don't trust the whole thing myself. It's alright where we can get work repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Ez tényleg érdekes kérdést vett fel, hogy mennyire akarod az ilyen létre. Ilyen szintetikus létformáknak átadni a közred. Mi történik? Hova lettek? Fú, de bizarr. Na várjunk csak. Most, hogy nincs itt ez a törpe. Ajaj, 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 ajaj. Gyorsan, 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 gyorsan. Kiváló obszidián öltözet. Astarionnak el is rakjuk. Ah, mennyei. Ez hová lettek ezek a tagok itt? Meg én amúgy látom a láthatatlant, vagy hát, ja, de miért nem látom? Ajaj, ajaj, ajaj. Jó. Nem erre néz. Vagy hát nem láttam még, ahogy kinyitottam. Na, menjél már! Egy nyomrult kalap! Confuses me for a member of staff. I'd probably break his nose. Good one. Hova lett ez a két tag? Better not be cursed. Ó! Én ezt elrakom, mert ha jól tudom... Aha, meg lehet vele tisztítani a ruhát, meg az arcot, meg mindent. Tehát ez egy jó dolog, ez a szappan. Jó. Hágy nevű. Jó, ez itt valami fürdő, egészen... Hé! Ajaj! Fűek, kiloptál a szappant! Mit akarsz? Honnan tudod, hogy én voltam? Csak azért, mert sötét elf vagyok? De szemét láda. A rohadt rasszista törp, fúj! You'll walk free for now, but your stories won't land so well if you're caught again. De nem én voltam, mármint ő nem tudja, hogy én voltam. Dupla ajtók. Jaj, te oda fel lehet jönni, és akkor erre. De létrán nézzük már meg, hogy itt mi van. Hoppá, itt is. Ó, mennyi járat van itt?
Ki lehet jönni egy teraszra, és akkor van még egy emelet? Jól látom? Csak nem tudom, hol lehet felvenni. Meg van egy szoba, ahova gondolom itt lehet majd átmenni. De ott nyilván a stadionnal kell majd menni, hogy kinyissa. Tábor. A stadion. Hát hülye vagyok! Bepróbálom ezt a kulcsot. 25-ös célszám, akkor tudja, hogy a kulcs kellett volna ide. That shapeshifter's key unlocked the door. Interesting. Van meg! Hát jó, ezt a lakást, ezt nagyon laknám itt. Atyaig! Milyen kilátás van itt. Azt a rohadt. Csak hogy lehet akkor de van még egy emelet, ha jól látom. Can't slow down. És följebb jutni már nem nagyon lehetne, jó? Mindegy. These tunnels were full of shapeshifters. Father Logan's name is written here too. Érdekes. Karlátvörös bőrpáncél, lopakodás plusz egy bon. Jó, oké, eladni jó lesz. Rongyok, kalap, csizma. Biborféreg toxin. Égsajt. Hoppá, mi volt itt? Ó, alkimista hozzávalók. Lánc, kalapács, sebészeti készlet. Mit láttam? Otto ellenállhatatlan táncának tekercse, és egy bűzfelhő tekercs. Poklok meséi. Ördögi történetek, melyeket Greshang a figyelmetlen gonosz levéltáros gyűjtött össze. 18. bejegyzés, Smiler a rontó. Ha Avernuson való bolyongásatok egyre festőibbnek tűnik, buja erdők, nagy bokrok és hasonlók, akkor lehet, hogy egy ravasz csapdába tévedtetek, amelyet egy Smiler nevű lény állított fel. Egyikünk, a pokol népe sem tudja, hogy mi ő, honnan jött, vagy hogyan került ide, de egy csúnya alak. Nos, őt hívják rontónak, nem igaz? Nem csak gonosz, sokan gonosznak. Mi? Sokan gonoszak itt, de furcsa is. Valami nincs rendben. A könyv hasonlóan felvilágosulatlanul folytatódik. Értem. Két kéz most, két kéz kettő. Többre van szükség. Nem elég. Dicsőségbe kell burkolnom magam, hogy vérbe takarodjak. Többet. Aha. Gyertek ide, srácok, ti is, hogy mit nem vettem észre. Blackets will be done. Blood over by the bed. I've got a long road ahead. You notice some blood has pooled on the wooden floor. Jó. You notice the blood's source. A body hidden under the bed. Akarom én ezt látni. Fion Goldring. Legjobb feleségeknek és anyáknak. Egy virág alakú kulcs, amelynek szirmaiba egy 5 van belekarcolva. I know this key. It's identical to the one held by that corpse in the tunnels. Mi van?
In nocte concilium. The corpse regards you lifelessly. Mi ez a hely? Landlord. Contraband storage. Ugyan haltál meg? By my son. A fia ölte meg. She mustn't have nursed him enough as a child. Or too much. Hogy néz ki a fia? Talán az lehet most a legfontosabb. Dwarf, like me, dresses in red. Found his secret, my sweet boy. Why? Killed folk slowly. He liked it. The spell's power wanes. Oh, Istenem. No questions. I won't let anything. Breathe deep and move. Vérfoltos pergamen, tépett pergamen. Ez a levél szakadt és foltos, és a szavak egy része megfejthetetlen. Vedda iszt, keressétek meg és áldozatok neki az ő nevében. Hozzátok a jainkat, a tri bizonyítsátok be értéketeket, legyenek a legmagasabb egyetértésben. Mélyvörös, barna színű rendetlen foltok díszítik ezt a pergamen darabot. Akik szembe akarnak nézni a retteget úr törvényszékével és be akarnak lépni Bál templomába, azoknak meg kell ölniük a listán szereplő célpontokat, és a holttesteket az abszolút szekta által elkövetett gyilkosságának kell beállítaniuk. A gyilkosság bizonyítékaként hozzátok el az áldozat kezét, vérben járj aspiráns. Belin Stelmain herceg, Tündérde a fogadó alsóváros, őt megölték. Lorgen atya, nyitott-kész templom Rivington, megölték. Dribbles a bohóc, utolsó napok cirkusza Rivington, megölték. Alexander Rainforest, iroda, számadóház mellett, alsóváros, megölték. Frank Peartree, lakhely, felogírt tűzraktárának közelében, alsóváros, megölték. Cora Highbury, nagyház, Baldur's Gazette közelében, alsóváros. Figaro Penigood, arckészítő divat, alsóváros. Chef Rovier, Tündérde a fogadó konyhája, alsóváros. Nisa Lisa, Blushing Mermaid, alsóváros. Varri Vanthamtur villa, felsőváros. Frederick Hune ház, felsőváros. Jó, ez itt valami halállista. Én ezt elrakom. Áruhakészlet. Vérfoltos pergamen. Jó, ez egy halállista. Nem tudok átugrani, vagy pedig megpróbáltam volna. Na mindegy, mit tudunk lemenni? Két tag még nem jött vissza, jó? Hát akkor... Oké. Have so few lodgings. We need at least a double bed. 35 ágy van ebben a fogadóban, kedvesem, miért nem mész be oda?
Na mindegy. We can bond with 10 other people and pray none of them have sticky fingers. It will when you've met the drow. Oh, Father, give me strength. Aha, jó. Open your mind to new sensations. Cica! Come to pay your respects to the real lady of the house, I see. What a clever creature you are. It's your lucky day. I am receiving compliments at this time, and you are most welcome to make an offering. Sometimes a lady has to make her presence known. Delicately, of course. The unwashed rabble who frequent this establishment have much to learn from your deference, and I must suffer their foibles alone. But they do say a burden shared is a burden halved. Can't you hear from here? They're talking about the new top cat in the criminal underbelly. Go and listen for yourself. As for them personally, one never washes and instead douses himself with rose oil, while the other can't hold his drink. Értem. The drow, two of our most popular courtesans. Wow. Fight with them seems to be rather life-changing, if you can afford it. Of course, they are siblings, but judging from the throngs of clients they draw, most of the city is as disgusting as they are. Érdekes. Ez egy bordélyház ezek szerint. That's rather a broad topic. We get all sorts here. But there is one frequent visitor whose very presence offends me. He dresses fabulously, but stinks of the hells. Something infernal, to be sure. Abhorrent. Ugye nem, ne legyen itt Raphael, nem érdekel Raphael. Another drow for my feasting eyes. In darkness bred, yet no less delicious for it. Elegant, decadent, and oh so dangerous. I know your bliss. A sturdy dwarf, a leather whip. She gives, you receive. Or have I misjudged you? Am I? Your eyes tell a story, sweeting. You crave more than pleasure. You crave penance. It's Fionn you seek, our stern librarian. She isn't here today, alas. Your penance must wait. Well, we've other ways to fill your void. A drink for one, a pair of drow for another. Choose your sin. Jó kis. Jó kis, állítja flophozni frissen megölt. Ott is fekszik egy törpe hölgy, lehet, hogy ő Fionn. Murdered! Ye gods, the poor thing! Ezek szerint Oh, igen. by the mother of cats, I pray she didn't suffer. I'll miss that face. Else, the regulars will miss her more. They swarmed her like honeybees at the hive. Oh. Losing Fionn slashed a big hole in my coin purse. I should get to replacing her.
Sweeting, this is Baldur's Gate. I've seen more murders than a butcher's right eye. There'll be time for tears. Cruel as it is, I must turn my mind to business, or more precisely, the lack of it. Jó van. I have little coin, but I offer sin in abundance. Talk with the Drow twins in the tap room. They're legends among the regulars, almost myths. Tell them they're your gift from the Mamselle, and let them show you why. Anything else on your mind, sweeting? Wow. Wow. Damn, Hoots. That new batch burns stronger than a pit fiend's fist. I'll take that as a compliment. Take it however you want. But I'll be having my usual from now on. Oh. Raphael itt van. It's Édes Isten. Raphael's favorite misadventurer. You've put me out of pocket, you know. Raphael bet me 5 soul coins you'd reach the city in one piece. He rented a room upstairs in the hope that you'd drop by. He wants to help you save the world. What else? Biztos segíteni akar, bizonyára. Sample the goods. Go see him when you're feeling refreshed. Biztos segíteni akar Raphael. You're looking parched, sweetheart. Another tankard? Hells, darling. Another sip and I'm like to spill over. But other hankering for spicier flavors. How about you give me a taste? What'd you say, doll? Have a sit on my lap. Let's see what pops up. Darling, how you set me a quiver. You are a beast among men. No, a dragon, setting my phoenix nest aflame. I shall slake your thirst, dragon. You will part your lips and drink of my essence. Oh, I will drink your essence. Hoots, order up! Another tankard for the fist. Mi a halál történik itt, és miért van belőled 2? Now, that there's a face I'd remember if I'd seen it. Welcome to Sharess's Caress. What can Hoots do for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon? Or maybe... Ah, forget it. My new brew could drop you in the wink of a spectator's eye. My business is slinging tankards, not hoarding secrets. I'd like to keep it that way. But you poke some folk hard enough, they're bound to squeal. And Mamselle Amira there looks about ready to burst. Have a look. Tej. Kávé. Tudod, én veszek tőled tejet meg kávét. Miért ne? Sharess Caress, the Mamselle's brainchild. Wet your tongue, soak your skin, scratch your itch. Get the attention you want and avoid the attention you don't. Értem. Emberi polgár, emberi polgár. Én gyanítom, hogy rólatok beszélt a macska. Mindjárt megnézzük, hogy mit tudtok.
Ki lehet jönni hátul? Lehet menni tovább. Aha, és itt hátul akkor körbe be lehetne jönni ide. Itt viszont ki kell próbálnom valamit. Ki kell próbálnom valamit, Lézer, hol vagy? Le lehet dobni. Hopp. Your actions have consequences. In this case, a violent confrontation. De nem akartam! Nem akartam, esküszöm! Tök full részeg vagy! Nem! Aj, nem már! Jaj, ez vicces volt, ki kellett próbálni. Na jó. Na, hogy van ez itt? Shady alakok. The two men bark softly to each other. A single name reaches your ears. 9 fingers. Valami csekket elbuktunk. Jaj. No matter how hard you concentrate, you can make no sense of their conversation. Damn right I do. Bunkó parasztok, azok vagytok. Cabaret here featuring Roll the Despoiler. The highest kicks in Baldur's Gate guaranteed. Oh! You can stare as much as you like. Remember our vow to keep one another safe. The music stops. Enjoy the fiddling. Throw a few coins our way and let us play on into the night. Uh-huh. A new face. Looking for another chapter of dirty lore for your biography? You have but to ask, and we can grant you a moment of pleasure. Don't be shy. What do you think, silly? Love, of course. Hot and vulgar with me, or sweet and sincere with my sister. Trust me, you don't want to miss my signature Mesobaranzan love trick. Menzoberranzan love magic. A formidable practice, usually only reserved for pleasing the most insatiable matriarchs in the City of Spiders. And is that your partner with you? What a gorgeous couple. Perhaps we could come to an agreement. Darling, we're not fooling anyone. Unless you pay me to make a fool of you. Bocs, én már bolondot csináltam magamból szó szerint. Ha nem látnád. We want both of you, silly. At the same time. I do not share what is mine, and I will not be shared. Wow. Jó. Jó. Jó, sajnálom, hölgyem. Lézerre hallgatok. Azért nem tudom. Nem tudom. Egy édes négyes az azért elköteleződést igényel, na. Hű, az a kis röpködő szar. Bocsánat.
Wow. Jó, majd szerintem ránézek, de... Majd ránézek, de nem most. Not that type of service down here, love. I've got a husband. And you ain't my type. Ugh. Thank the gods. I've had too many miscreants think my kitchen's just another themed playroom. Valami tartalékkajád. I suppose, if you're willing to pay for it. Mindenért hajlandó vagyok fizetni. Megveszem! Alap! Now get out from under my feet, would you? Jó van, na. Nyugi. Wow. Ez a hely, ez... Wow. Polgár. Polgár. Na ide figyeljél. Another case closed, another bottle open. Huzzah to Valeria! Hang on a tick. I recognize Biztos that el vagyok face. maszkírozva. You were talking to Yanis after I left the temple. I'll bet she's put you up to something. Tudod mit? Te egy tehetségtelen söpredék vagy, Valeria. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? I know that look. You remind me of Devella. Fine. If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Hát például egy halállistát, egy holttestet, alakváltó bérgyilkosokat, igen. Holttestekkel beszéltem, igen. Igen. Nem lehet megemlíteni halállistát, vagy ez az? A Baal plot? You as well? Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine, I'll bite. What's your theory? Igen. Akkor ez a halállista szerintem. No need to wave documents at me. I'm already drowning in paperwork. Bocsánat, hogy nyomozó létedre bizonyítékot mutatok. Pain in the trunk about this. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Show her the list and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Hülye kis elefánt. Well, what are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Hú, de nem vagy szimpi. És még el is megy. Mekkora tróger az ilyen. Hova mész, mi? Te szemét állat. Szó szerint. Mi van erre föl? Aha. Ó, itt tudok kijönni ide? Aha. Decadent delights. Forget your walk. These four walls are our world.
Ajtók. Ó! Nymph's Grotto. Aha. Moan loudly in the library at all times. Elminster könyvtára. Devil's Den. Ó, ugye nem itt van Raphael. Az a szerencsi csomag. Journey to the Underdark. Jó van. Aha, akkor lehet, hogy ezek ilyen tematikus szobák. Hú, várjatok, Sereszis keresztben vagyunk, de mit kéne lenni a Voskit raknak valahol? Csak vak vagyok és még nem botlottam vele? Mit kell lenni? Mit kellene lennie, nem? Jó, nem tudom, hogy itt van-e, vagy nem itt van. Mi lenne, ha betörnénk az egyik ilyen tematikus szobába? Ha érdekel, hogy, hogy mi van itt mondjuk az Elminster könyvtárába. Egy Astorion. 10, az nem is nehéz. The librarian does this thing with her whip, brave on all fours, Wonder if the gods are watching me. Aha. Mennyi ilyen létre van, meg mennyi felé lehet menni? Mondjuk csak azt nem tudom minek. Hú, nagyon menő néz ki ez a rész amúgy. Eszméletlenül jó. Elég furán néz ki az ugrás, na mindegy. Hú, ez csak ilyen, úristen. Hát 7 HP-ért. 6? Na, többiek, Laser, Shadowheart. Au. 9 HP. Semmi gond. Ó, és már nem tudunk. De tudunk. Miért nem tudunk? Ja, mert hosszú pihenésig. Jó, elhasználunk egy ilyet. Jó, itt mi van? Ó, ez valószínűleg ide vezet. Aha, jó. Addig a barlangba jó. 15-ös célszám az már nem is gyenge. Csak Astorionnak gyenge. Oh, hello! Erdei elf. Ember.
Én úgy érzem, hogy megszakítottam valamit. De még nem látnak. Forget your work. These four walls are our world. Oppa! Tell me, am I beautiful? More than beautiful. You are the aurora stretched across the north skies. You are the golden dunes swept across the Kalim. You are the fruit of the forbidden palm, soft on my skin, sweet on my tongue. You are my sin and salvation. Hoppi! És képzeljétek, hogy bejön közben a... You gaze at the nymph through the flaming fist's hungry eyes. Your muscles shiver with her longing. Ez egy true soul! With her heat. Bocsánat, nem bírom komolyan venni ezt a bohóc arcot. What are you? Wait, I know you. Bárod, ha csatlakozom. Hát figyelj. I most certainly do. Jara is the most valued. Your face. The Absolute has shown me. Jara, what's going on? Who's this woman? Mi történik? Screams in agony. The change has come. Pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, your flesh rupturing. And suddenly, silence. What's happening? Majd flayed lesz belőle? Azt a rohadt! Többiek! Hol vagytok? Léza, légy színe, most keepeld a lóvat, akkor rád van a legnagyobb szükség körülbelül. Többiek meg ott osonnak be mögötte. Az anyádat, Mind Flayer. Nem rossz ez a szigony, nem rossz. De, akkor folytassuk. Jó, nagyon sokat sebed rajta. Túl messze van. Shadow, hát meg ott Lapi. Bocsánat, hölgyem, hogy tönkretettem itt az intim pillanatokat, és a közepén berontottam, hogy bohóc állatszal, de muszáj volt, na. Hells. I'd heard tales of mind flayers. Talons sharp as daggers and tentacles yet more fearsome. But no tale did justice to its ethereal beauty. It floats like a butterfly. Szépségének. Blood shimmers like silver. Öreg, ugyanazt a Mind Flayer-t láttuk. So the critics have said of Faerun's greatest masterpieces. I'm not so cold-hearted, nor so short-sighted. Her gaze intensifies. Your breath quickens and your heart skips a beat. Oha. The woman's senses are heightened and her fire stoked. The Mind Flayer is no mere curiosity, but an object of desire. Mi történik? Dolog felizgatott, undorító, és akkor ülök, hogy biztonságban vagy. As am I. My thanks are as bountiful as your courage. Take these
May you have some comfort in bitter times. Be well. Be beautiful. Arkadikus elixír, jó? Legyen. Ha jó, akkor én... I'm done. I can't wait to sleep. Én nem tudom, mit mondjak. Itt hagylak akkor, hölgyem. Itt hagyom. Hops. Most már úgyse fog kelleni, nem? Már úgyis betörtem. Magára hagyom a Mind Flayer-jével. Szinte látok egy szívecskét kettejük között. Arra maradjon csak, jó? Nem zavarok tovább. Aj. Beszélj Rafaellel, nem akarom. Nem akarok Rafaellel beszélgetni. Itt van boss. They've all rather floated off into the astral plane. Nem tetszik, hogy megváltozott a zene. Hear me, devil. I will do whatever it takes. Give you anything you ask. There is only one thing in this world that I desire. You do not have it, and you never will. The Kithrak? What deal would he make with this devil? Igen. You must help me, Raphael. For the sake of my people. Hush now, Voss. These guests may not know it yet, but they want the same thing that you do. And unlike you, they have something of value to offer in return. Lae'zel, Talak Magir. The devil holds the key to freeing the Gith people. Right here, right now. You could seal our fate. Whatever you discuss with this devil, I must hear of it. Find me below in the tap room, once you're loosed from his claws. Előre szólok, bármit akar Rafael, bármit ajánl, én... I'm glad you came. Anyádat, Rafael. Not to my door. Not yet. But to the final reckoning. One more thing before we begin, though. Mi történik? For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Lenémította a tedpolt. Meggyógyított. Wouldn't that be exquisite? But no. I'm afraid the tadpole is still there. But I did shut out your other visitor for a while, so we can enjoy some privacy. The Illithid can't hear us. Az Emperort némította le? Ez az gyógymódot ígért el nekem, te szemét, hol a gyógymód? I'd ask you to be patient, but you've been patient enough. Now is the time to speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far, but no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though.
Az Astral Prism azt szerintem olyan értelemben nem számít, hogy az csak egy hordozó eszköz. Nyilván az kell neki, ami benne van. Orpheus. Császár. Orpheus. Very perceptive. Yes. I can give you the means to break him free. Speak, devil. We're listening. Nem! Lézer! Na! To Illithids, yes. But despite your reckless embrace of the parasite and recent mutations, you're no mind flayer. Not yet. Orpheus would gladly execute the Emperor. But to you, he will be a friend. After all, you're at war with an elder brain. Ezen amúgy gondolkodtam, és sajnos igaza van. Rafaelnek most így kimondva. Nem tudom, mert ugye az Emperor volt mégiscsak az, aki úgymond az Orpheus erejét arra használta fel, hogy mégiscsak nekem segítsen az úton. Hogyha most Orpheust kiszabadítanám, az akkor lehet, hogy eltűnne a francba, és így nem is hallanánk róla többet, aztán végül is nem segítene nekem. De jó, egyelőre akkor előlegezzünk meg egy bizalmat inkább a Mind Flayernek, mint Orpheus. Orpheusról semmit nem tudunk. No. Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the gift for its own ends. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the elder brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. But if he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Hát igen, mert lehet, hogy kiszabadítom, de... Bazd meg, megettem egy asztráltást Deadpolt. Ennyire vagyok attól, hogy Mind Flayer legyek. Ennyi. Nektek is mutatom. Nem tudom. Nagyon sok igazság van abban, amit végül Rafael mond, de ne felejtsük el. Ő egy ördög. Ő egy ördög. I won't stop you. But time is running out. So don't stay away for long. If you see reason, I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Tehát olyan érzésem van, mintha Rafaelnek egyszerűen az lenne a célja, hogy átvegye az Emperor, a császár helyét. Tehát kb. Ennyit tudunk meg. Nem tudom, nagyon bizarr ez nekem. Most mi történik? Na. Léza. Skaketh! You know Raphael holds the key to the prince's freedom, and you turned away. Either go to Raphael and hear him out, or tell Voss you failed him and the Githyanki people. It will not be a pleasant. Na jó, elmegyek long restelni. Elmegyek long restelni. De Lézel! Nyisd már ki a szemed, egy ördög! Nem I thought I'd lost you. Something was blocking me from hearing your thoughts. Rafael volt az. Raphael? Well, thank you for your honesty. Of course. I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you?
Szerintem az Emperor is tudja nagyon jól, mit akart tőlem Raphael, de mégiscsak ugye nem vártam meg, hogy konkrétan mit akar, nem tudtam meg, úgyhogy... You feel the touch of the Emperor's mind peeling at the edge of yours, trying to gain access. Its thoughts slide into yours, turning through them like fingers, sifting for answers, which it finds. You're telling the truth. Good. I am glad. But be careful. The devil is like a cockroach. No matter what you do to it, it will always come back. Ezzel egyetértek. I doubt this will be the last time you are approached. I trust that you will continue to remember who is really on your side. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. Az Emperorban igazából az a jó, hogy... Hogy mondjam én ezt? Tehát Orpheus erejét direkt arra használom, ami engem segít. Tehát ez direkt engem segít. Nem tudom, hogy neki mi a célja. Biztos, hogy az Emperor is akar valami shady-t, mert mégis csak egy Mind Flayer. Tehát akkor, hogyha az ördögöt leírtuk, akkor a Mind Flayer-t se felejtsük el. De... Ja. Csú. Voss, friend to the comet. Lae'zel of Kalir, warrior of warriors. Mi történt a fülével, Vossnak? Tell me you will free Gith's heir. Nem érdekel az ördögökkel való paktálás. Nem találok más mondatot Orpheus kiszabadítására. Itt hazudok mindenki előtt. Próbáljuk ki. Barát, útmutatás, minden, 30, simán meg lesz. Megvan, jó. No. It cannot be. Orpheus will be free. There is no cost too high to unshackle my people. Ne aggódj, megtalálom a módját. I did not come this far for you to turn your back on the first mother's son. Githkar Tavkim crashed. You put your trust in me, Voss. I plan to honor it. Yes, and it seems I have no choice but to trust. There is but one prism, and you are its key. Hogy tudnak így komolyan a szememben nézni, de tényleg? Raphael possesses a powerful relic called the Orphic Hammer. That hammer is the only thing capable of smashing the chains that bind the Prince of the Comet. Find a way to retrieve the hammer and free Orpheus from the prism. I will assemble his remaining honor guard and plan our next actions. Together, we will yet free the true heir of Gith's blessed empire. He will free us from Vlaakith and lead our Kithraki against the Geich. Istik, I will wait in the underground. Seek me when you have the hammer in hand. The Prince of the Comet aches for Githyanki liberation more than he abhors Geich. He might seethe when you free him. He might gnash his teeth and slander your name. But he will see reason. I promise you. Orpheusszal igazából annyi a kérdőjel, hogy nem tudjuk, hogy reagál. Igazából ennyi. Vagy nem tudjuk, hogy reagálna, ha kiengedem. Vagy kiszabadítom. Jó. You are wasting your time and mine. Our true enemy is the Elder Brain. Focus your mind there. Bocs, ezt elfelejtettem megkérdezni még. Voss, légy szí.
Nem menj. Látom, hogy nem akarsz beszélgetni. Vosz, gyere ide, légy szíves. Vosz. Vosz. Vosz, légy szíves, gyere már ide, ne sétálj el. That Orphic hammer could be crucial. We may have to try and get our hands on it. Köszönöm, Shadowheart, de én Vosszal akarok beszélgetni. Oké. Kösz, Shadowheart. Ott megy, ott megy. Vossz! Légy. Segíts! Vossz! Nem később, most! Úristen, moonwalkol! Jézusom! Hova megy? Visszamegy Raphaelhez? Mit akar? Ezt most, bocsánat, megnézem. Nem Raphael megy, ez megy. Ja, ide jön! Ez ide? Ez az under valamit mondott, nem? Mély sötét szoba. Nem, most nem visszafordul. Jó, elfelejtettem megkérdezni most, hogy hol lehet az Orphic Hammer, de úgyhogy... Nem tudom, mi volt ez, de hagyjuk. Na jó, menjünk, beszélgessünk a dróvakkal, jó? Léza, tényleg, long rest. Jó ötletem támad. Jó ötletem támad. Tartunk egy long restet. Kirakjuk... Hát kvázi mindenkit, kirakjuk az összeset. Queen Vlakith. Skva! You are a Sherlock, and still you speak my name. I've seen the captive Orpheus with my own eyes. Spoken to Gestil Kithrak Voss. You lied to us. Enslaved us. The betrayer Voss lies! I have only a moment, and you, Hashalak, will listen. We are Githyanki. We move mountains. We snuff out stars. We shake the plains. The traitor Voss has lied to you. The heretic prince would shatter us in an instant. The great dominion shrunk to the head of a pin. Can this be true? Is the Githyanki prince really a threat to his own people? Or simply a challenge to Vlakith's rule? Return to the astral prism. Slay Orpheus the pretender. Serve me, and I will ascend you. You will be no mere warrior, nor Kithrak. You will be Barta Vlakith, commander of dragons. My only, my chosen. A final chance. Kneel before me. Make your promise. Lazar's thoughts become yours. The sight of Orpheus looms over her mind. Voss's words echo within it. She means to forever turn her back on Vlakith. Megtudtuk, hogy ugye ilyen hogy Ascension, hogy fölemelkedés itt Githyankiaknál ilyen nincsen. Ez kb. Annyit jelent, hogy Vlakith, ugye aki a Lich Queen, az így elfogyasztja úgymond a felemelkedőket. Ennyit tudunk. Jó, maradjon csöndben, egyszerűen bejött Shadowheartnál, nézzük meg itt mi lesz. Nem akarom azt mondani neki, hogy igen, állj föl, de ne dőj be a Vlakith hazugságainak.
De maradjunk csöndben, egyszer már bejött Shadowheartnál, ugye? A Night Songnál. I gave you my faith, and you called me traitor. I gave you my life, and you ordered your knights to hunt me. I have witnessed too much, and you have given me too little. Finally, I can see. Orpheus will live, and I will hear his creed. This is my word. Your word is nothing! You are nothing! The Kithraki will bring you. I will tear your flesh from your bones and devour your skull's marrow while you beg for death. I will consume you. I will unmake you. Lakittal találkozni mindig egy öröm. Ez öreg, de ez mit csinál ez itt? Srácok, senkit nem zavar a olnyi ördög, ami itt van? Jó. Mit akarsz? Nice place you have here, little rabbit. Could use a few more trophies, perhaps. I'll keep this short or my absence will be noted. You need the Orphic Hammer, and I know where you need to look. The House of Hope, our mutual friend Raphael's abode. There's a diabolist named Halsik in the lower city. Find her, and she'll take it from there. So I did. But even I'm not above a change of heart, if it keeps things interesting. I love a good hunt, and the best hunts keep things sporting. Besides, you freed me from the tune. Forget I was ever here, but remember what I said. See you around. Maybe. Wow! Wow! Jó, erre nem számítottam. De sok mindenkivel lehet beszélni. Jó, kezdjük lézzel le. Jenna. Jacques Vernage-du. I thought I'd seen the whole of you. Mighty as Tiamat's dragons, monumental as the one in the void. But now, I see more in you still. You are iron and steel, yes, but you are also silk and satin. Soon, I would know you again. Not to claw you, but to caress you. Not to be burned in your heat, but to be bathed in your warmth. As have I. Truthfully, it took more courage to ask for a soft touch than it would to meet the gaze of the ninefold dragon. Thus far I've taunted you, devoured you, battled you. Now, I want more than anything to soothe you. Mintha lenne itt némi jellemfejlődés. Soldier, my engine. It hurts. I think this might be it. Soon. Things burning hotter than I knew it could. But look, we've just about made it to the city. That'll do me. Let's go protect it. Whatever happens after that is between me and the so-called gods.
With this heat going, I can't spare the energy to think. I just want to enjoy whatever's left of this life of mine. Anyway, it could be worse. I'm exactly where I'm supposed to be. With who I'm meant to be with. How many people can say that? Ez a karlak mindig korrekt. Igen, őt be akartam most rakni, Léza helyére. Hát remélem nem lesz valami nagy harc itt most a városban, mert úgy terveztem, hogy a következő long restig akkor őt kirakjuk. Wow. It is done. There is no going back. As long as the undying queen reigns, I am never to soar unbound over the astral sea, never to cross the one in the void. As it should be. Better a short life built on truth than immortality woven of lies. Better to unite the Githyanki under a prince who would free their minds and honor their bodies. So why do I feel so bitter? Inspiration. Már is jobb. Vlaakith has upended Lae'zel's whole existence. Everything she knew to be true, every plan and aspiration she ever held has been painfully ripped away. Lae'zel's bitterness is born of sadness. She is mourning the loss of the person she once was, and can never be again. How well you've come to know me. But in truth, she didn't take everything. I have what I have gathered for myself. I'm more to a new regent, a new land, and new allies. I am known and honored by you, the source of my bruises. Vlaakith cannot unmake she who no longer exists. And so, from the old battle cries is birthed another. Shma Salar Orpheus, must still now forgen in Yeri. Orpheus's will above all. May the comet blaze my path forward. Ez gyors volt. Amúgy. Orpheus's freedom is my want and my need. To deny his freedom would be to deny my own. Will come a time when I can think about myself beyond the Lich Queen who enslaves the Githyanki and the prince who would liberate them. But that time won't come until the Prince of the Comet flies again. We take the Orphic hammer from Raphael's lair. Orpheus Tafki Nazin. Vlaakith's left hand and her right. Commander of all dragons, chosen of the Queen Regent. Not since Vlaakith I has a Bart to Vlaakith been anointed. Another empty promise. Only a naive fool would believe otherwise. The kind of fool I was not so long ago. This hammer. Could it be? Yes. Yes! This is how we will free the Prince of the Comet! This is the key Voss so ardently and courageously sought. That smug shkaketh of a devil stores it at his vaunted House of Hope. Our destination is clear, our mission undeniable. We must find a way into the House of Hope and retrieve the hammer. When we next enter the Astral Prism, we will use it to smash Prince Orpheus out of his prison. Mother Gith, hear my promise. Your son will rise again. The Prince of the Comet will crush the Lich Queen Vlaakith and usher in the Age of Orpheus. Úgy érzem, hogy itt valakit nagyon meg kell majd bántani, vagy egy Orpheus, vagy egy Lézert, vagy egy Emperort. Úristen.
Jó. Aj, de így várjunk a táboron, azt akartam mondani már. Harmadszor jövök ide. Camp. Are you certain? Igen. Very well. I'll keep watch until you call on me. Hát ahhoz képest, hogy már kb. Azzal fenyegetett, hogy nem fogom túlélni nélküle, ahhoz képest, hogy a játék elejé óta tényleg valami egészen durva karakteri játszódik le itt Lézelnél. Aminek én örülök. Na, Will. Men, women, children, all barred from entry. A damn travesty. A decade ago, Baldur's Gate would have welcomed any and everyone seeking refuge. Who would take in these souls, if not the Jewel of Baldurin? Nem, emberek nem érdekel, menekültek neki, segíteni kell, ennyi. Hát most nem politikai kérdés szerintem. As long as Gortash is in charge, they'll be left shivering at the gates. All part of the plan, of course. Step 1. Create an army and order it to march on the city. Step 2. Shut the gates in the name of security. Step 3. Bask in the applause. Gortash hasn't made Baldur's Gate safe. He's made it a prison. And when his army breaks through, the people will have nowhere to run. To make this city a safe haven, we'll need to bathe Gortash and his allies in their own blood. Egyetértünk. I met her twice. The first time I was a boy of 7 or 8 at a banquet in the Flaming Fist's honor. One look and I was smitten. Chestnut hair that flowed behind her like willow fronds as she floated from one room to the next as if carried by clouds. The second time, Stelmane was different. Even with the aid of a cane, each step she took was a struggle. Every word she spoke took great physical effort. A stroke victim? I asked Father later. No, he said. A stroke survivor. You sense uncertainty in Will's voice. He questions his father's explanation. Not a tragedy, a calculated cruelty. Think about it. My father was Tadpole. Stelmane is dead. The people are frightened and the council's in disarray. To exert control, he must first sow chaos. A tyrant's strategy, as father would say. These murders aren't random acts. Someone powerful is guiding the killer's hand, and the city is made weaker for it. Jó. Megjött a szobrom. Na! Na, ez már menő! A Baldur's Gate igazi hőse. Kár, hogy nem a kardok voltak nálam, hanem a számszerűek. Na mindegy. Asterion, téged is kirakunk. So, Lae'zel's finally seen the light and turned on her mistress. It took a little time, but she got there. Though it's not over yet. Masters rarely let their slaves go without a fight. Ez így van. Oh, darling, I'm hurt. I thought we had something. Kurva jól áll amúgy neked ez a ruha. Csak mondom. I'll spend my evenings lounging here. Well, you do all the hard work. It sounds awful. Na, Karlak, akkor te meg csatlakozz. Damn! It can't have been easy for Lae'zel to stand up to Vlaakith like that. But there's nothing that woman can't do.
Így van. Igaz, egyetértek, Léza, vagy Kárlák. Mit szólnál ehhez a tedpoolhoz, amit itt kínálgatnak nekem? Fuck yes. Jó, Kárlák. Cica. Vigyem Jahirát magammal? Viszok egy Jahirát. We just played host to an undying queen. Oh, and that's without our fine silverware. Lae'zel has courage turning her back on a lifetime's belief. As for us, best we stay out of interplanar politics, I think. Orpheus is on his own. But should Great Vlaakith come to settle a score with Lae'zel, well, I might be convinced to kill her. Undying or not, she was very loud. As you wish. A Jahirát bírom nagyon. Hoppá, szintet is lépett, jó. Akkor még kirakunk egy Shadow Heartot, és jön velünk egy... Gale, Will. I didn't think I'd live to see the day when Lae'zel turned her back on Vlaakith. But all things considered, good for her. If you're sure. Jöjjön egy Gale. Glad to see I'm not the only one on the wrong side of an omnipotent authority figure. Lae'zel did well to break free of Vlaakith's manipulations, though I doubt Vlaakith will let such insubordination go unpunished. Hát ezt jól látod. Szerintem. De nem érdekelne téged is egy tedpool, Gale. With pleasure. Lead on. Jó, itt van a kis bagolymedve. You smell very delicious, but I will not bite you. Nice here. The caves smell like rotting meat. Goblin camp smells like goblins. Kár, hogy nincsen egy-két megjegyzése mindig arról a helyről, ahol éppen vagyunk. De mindegy. More. Ez továbbra is aranyos. Hol a kutya? Kutya? Scratch. It's certainly good to be back at camp. How I've missed the smells. Ja tényleg, őt ugye végleg megszabadítottuk attól az őrült kutyatartótól. Indeed. And I'm sure Dringo will do a great job. He always took good care of me. Akkor ott a csaj volt mindig a probléma, nem pedig a halfling gyerek. Gnome, nem is tudom, hogy most ez melyik volt. De mailing gondolom, ők ugyanazt mondják úgyis. A kölyök, tényleg a kölyök meg a macska. Hello, macska! Please, don't look at Jaj, szegény. Hi. It's me, Yenna. You remember me, right? You were really nice to me before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. I don't think she's coming. Could we maybe stay here? Yes! We can play Wanna Cup! Maradjál, Jenna! Miért ne? Gyerekek, nem jöhetnek, gyere vissza 10 év múlva! Jézusom! Yes! You've got a fire and everything! I can cook really good! Whatever you want! Thank you, thank you! Nincs mit. Na! Most egy újabb taggal bővült a táborunk. Nem tudom, emberek, nekem nagyon tetszik, hogy egyre sűrűbb a tábor, úgymond. Egyre több lakónk van. Na jó. De tényleg Jairának szintet lépni. Azt ne felejtsük el. El is felejtettem, hogy ilyen sisakot adtam neki. Na nézzük, akció.
Vadalak Dilophosaurus, wow! Maró köpés, képesen feloldani a célpont páncélosztályát, wow! 74 életerőpont. Oké, ez nem hangzik rosszul. Mürmidon. Földmürmidon. Tűzmürmidon. Mürmidon. Vízi. Légi. Mi a halál ez? 90 életpont. Scorching Strike. Myrmidon Inspiration. Cinderella Swipe. Wow! Kell valaki Shadowheart helyett, aki tudja nyomni a guidingot. Jó. Ez durva. Durvának hangzik. Ez a Myrmidon, meg a dinoszaurusz is. De jó, jó, akkor most mehetünk aludni. Macska már itt is van a gyerekkel. Még gyorsan megtalálták a helyüket. Na menjünk. Minden leves, kert és karaj. Bor. A gyereknek hozunk valami mást. Hol a tej? Az egy sör. A gyerekelnek jut egy tej, meg a macskának. Sajt, hal, fogolymedve tojás. Azt nincs szívem megenni. A neogi tekercsik, és akkor legyen egy, mit tudom, még valami, egy torma. Hát te mit akarsz? How did you? Oh, it's you. I must have let my mind wander. Enough for you to wander in. Forgive me. I am drained. Ever since you killed Ketherick and took his netherstone, the Chosen's control of the brain has been brittle. It's rebelling against Orin and Gortash fiercely. I suspected that when we took Ketherick's stone, the brain would begin to break free. Those brain quakes confirm that my suspicion was correct. Az agy által keltett rezgések. I do not know what happens now when it receives their orders, and I do not dare guess. You feel the Emperor's fear as if it were your own. An elder brain enslaved is one thing. An elder brain unleashed will be the end of everything. Beautiful, isn't it? The mighty Prince Orpheus, contained in submissive slumber. Come. You may as well sit a while, now that you are here. Your company isn't unwelcome. Isn't unwelcome, tehát szívesen lát mégis. Csak nem tudom, bizony bizarrak ezek a fordítások néha. Nem közben az atyhoz jobban vigyázol, nyugtalannak tűnsz. A cégük undorító. Mit csinálsz? Csak egyszer szeretnék álmatlanul aludni. Látom, hogy... Trying to guard us. The brain is restless, but I am distracted, and my lack of focus is endangering us. I'm haunted by memories. They are relentless. I can think of nothing. No one else. Remélem nem arra gondolsz, akire gondolok. Duke Stelman, or Berlin, as I knew her. I wasn't ready for her death. You thought you were my first ally. Far from it. I have long sought the allyship of others. It is the only way to succeed. Though my relationship with Berlin was different from my relationship with you. Valószínűleg intimebb volt. In life, she was my business partner. Back when we ran the Knights of the Shield.
A difficult task for a mind flayer. Duke Stelmane trusted me, and the city trusted her. I concede the plot, but Berlin took center stage. It was she who met with the merchants, politicians, and patriarchs. It was she who negotiated deals and signed off on agreements. Her rooms played host to the most important conversations in the city. Together, we brought order to chaos. At its height, everything that happened in that city went through the shield. Through us. I could not have done any of it without her. Just as I cannot do any of this without you. But now, she is gone. Nincs szüksége ölelésre. Látom rajta, hogy nincs szüksége ölelésre. Hagyd abba a színészkedést, tudom, hogy nincsenek érzéseid. Hú, ezek a mindflayerek nagyon érdekesek amúgy, de... Hú, nem tudok most itt gondoljak. Astute as ever. You think that mind flayers are soulless husks who feel nothing. Berlin thought the same at first. You are wrong. Feeling is vital to the pursuit of anyone's goals. Even a mind flayer's. Like you, mind flayers know fear. Like you, we crave recognition. But unlike you, unlike the others of my kind, I am no slave to either. My end is and always has been freedom. Berlin understood this. Berlin became my freedom. Tudom, hogy manipulálni próbálsz, amúgy... Hajlok erre, hogy ezt nyomjam. De egyelőre... Még nem akarunk ennyire konfrontatívak lenni, nyomjuk az egyest. I won't. Another quake. The brain is rebelling again. I need to focus. Na, kialudtuk magunkat. Ha minden igaz. Kölök, itt van. Többiek megvannak. Menjünk. 105 élete lett Kárláknak? Mikor? Nem is vettem észre. Tudom már. Amíg itt betöltődnek az asszetek addig. Kárlák. Igen, nálad van most a Moonglaive. Pillanatra visszamegyek mégis a táborba. Eszembe jutott valami. Lézeltől elkérjük a kalapácsot, elküldjük azt Kárláknak. Megnézzük nála is, hogy milyen lenne. Kárlák, kalapács, 922. 820 a Moonglaive. Jó, próbáljuk ki a kalapácsot vele. Ugye ez kétkezes. Ja, kétkezes. Jó. És akkor most azt akartam még megnézni. Most egy lézer nincs itt. Elmegyünk beszélgetni megint a drávokkal. Of course you came back. I never doubted you would.
Ó! Silly. We are the gift. One free ride with me or my brother. Or perhaps you have greater ambitions yet. Mindkettőtöket. We will only allow that if we know there is an evening of exceptional pleasure awaiting us. Usually, one darling alone is not enough to match the two of us. De akkor nem! Mindkettőt akarom a rohadt életben. Lézer elcseszte. Itt mi történik? Ja? Jó. Hát akkor talán majd később visszajövünk. Még egy harmadszor is megpróbálok majd alkudozni velük. Na. Szeretem ezt a kis élénk utcácskát. Na jó emberek, szerintem akkor mára ennyi elég. Innen fogjuk folytatni, iszonyatosan jó rész volt megint. Nagyon tetszik, hogy így beindul a harmadik fejezetben a történet. Nem tudom, hogy kire kéne hallgatni, kit kéne elárulni, úgyhogy majd próbálunk lassan lavírozni a történetek útvesztőjében, de majd legközelebb. Köszönöm emberek a figyelmet, tartsatok velem legközelebb is, sziasztok!